Üdvözlöm a Hardcore Underground zenei magazin nézőit! A 8. Full of Anger Fesztivál előestén vagyunk. Nemrég jött le a színpadról a Don Gatto zenekar. Nem hagyhattuk ki ezt a pillanatot. Szevasztok! Első kérdésem az lenne, hogy tetszett a kaptár. Ugye először jártok Debrecenbe, és hogy tetszett a Full of Anger Fesztivál. És ha már koncerteknél tartunk, akkor ugye nem olyan rég játszottatok Max és Igor Cavalera előtt. Számtalan beszámolót olvastam a koncertről. Hát elég lesújtóak voltak a kritikák. Azt írták, hogy nem, hogy 5000 forintot, hanem 5 forintot nem adtak volna. Ezért kivétel persze az előzenekarok. Ti ezt belülről hogy láttátok? Zoltán, engedd meg, hogy átnyújtsa a mikrofont. Voltunk már máskor is Debrecenben, én csak hülyéskedtem. De ahhoz képest, bazd meg... Nem, különben tök jó volt. Azt hittük, hogy sokkal kevesebben lesznek, így ilyen korai percben. Tök jó koncert volt szerintem, tök jó volt. A Cavalerás koncert, hosszú volt a kérdés, hogy hogyan, nem tudom, én amikor elkezdtek játszani, hogy mi ez? Aztán így kitisztult, tehát én a hangzáshoz nem nagyon értek, meg én eléggé hátul álltam. Szerintem sokat beszélgettünk erről. Én nem vagyok annyira nem mindig tudom elmondani, mit gondolok pontosan. Érdekes volt ez a koncert, a Cavalera szerintem. Nyilván aki akarta nézni, meg így nagyon szereti ezt a zenekart, neki azért más volt, mint aki annyira nem érzi szívügyének. De Gergelynek szolfájtetoválás van a lábán. Na! Fogjad meg, légy szíves? Hát szerintem, aki kicsit utána nézett ennek a Cavalérás turnénak, az nem érhette meglepetés. De attól függetlenül én kurvára megtiszteltetésnek éreztem ezt, meg hát nagy ikonok. Tehát nincs mit ezen hisztizni. De attól függetlenül az. Értem. Maga az élmény. Hát persze. Ráadásul, hogy előttük játszottuk. Hát kizavartak hátulról mondjuk, de... Nosztalgia feeling megvolt, viszont igen, Max egy kicsit már nem a régi, hogy gyengélyen fogalmazzak. Igen. Hát, vagy nem pihent eleget a koncert előtt. Vagy túl sok nevet. Ti viszont rengeteget játszotok, a legkisebb helyektől a legnagyobb, igen, és az összes nyári fesztiválon ott vagytok. Nem beszélve ugye a külföldi fellépéseket. Arra lennék kíváncsi, hogy a család és a barátnők hogy tolerálják ezt. Csak nekem van barátnőm, sziasztok, ez Gábor vagyok. Hát igazából nagyon sok választásuk nincsen, tehát mennek a koncertek, gyakorlatilag majdnem minden hétvégén játszunk. Ahol anyónál 2 gyerek van, nálam 1, ott azért kicsit nehezebb így összehozni, de igazából nincs ezzel probléma. A Balázsnak az aktuális barátnői szerintem mindig elfogadják. Gergely? Szóval támogat. Elengedik, de nincs ezzel probléma. Tavaly jelent meg a sorban már 4. LP-tek, ugye ti erre vagytok ráállva, hogy nem nagy lemez készítetek, hanem ilyen 3-4 számba gondolkodtok mindig. Ezt elég baráti áron áruljátok, 500 forintért, illetve letölthető ugye a honlapotokról, és a shopban is rengeteg termék van, tényleg rajongóbarát áron. Mennyire mennek ezek a cuccok így? Szoktátok-e figyelni azt, hogy mondjuk mennyien töltenek, inkább, mint hogy vásárolnának? Egyáltalán foglalkoztok ezzel, figyelitek ezt? Nem tudom, Bogyka, figyeled? Köszi a mikrofont. Gergő, mit adtál el Berettyóújfalun? Egy darab kitűzőt sikerült értékesítenünk. Én adtam el, és 50 forint borra valót is kaptam. Amit a barátnőm kapott. Tehát tiszteletdíjú. Szerintem nagyon olcsón adunk mindent. Ezért nagyon sokat is vesznek. Azt, hogy mennyi zenét töltenek le, azt nem tudjuk. Tehát inkább terjedjen így a zenekar híre, mint hogy dollárok így pörögjenek. Egyébként sok lemezel is megy, tehát hogy úgy, hogy nem feltétlenül mind pénzért.
De például az elsőből abból 1500 borítót gyártottunk, tehát 1500 kint van embereknél, ebből nyilván egy jelentős része elosztogatva. De így, hogy nagyjából egy sör árába kerül egy CD, így megveszik. Tehát, hogyha le is töltött az ember, tök sokan mondják azt, hogy nem baj, ennyibe kerül, megveszük, attól függetlenül, hogy megvan már. Tehát, ez így elég jónak bizonyul. Baráti hozzáállás. Számtalan nagy névelőt játszottatok már. Ugye korábban nyomtatok egy turnét a Propénnal is. Arra lennék kíváncsi, hogy melyik volt a legnagyobb élmény ezek közül. Hát, Zoli, Propénen hogy érezted magad? Propénen sajnos nem vettem részt, akkor még nem voltam a zenekarban, viszont annyit tudok mondani, hogy mindegyik kurva jó buli szokott lenni. Nekem igazából mindegyik egy hatalmas élmény, amikor olyan zenekarok előtt játszhatunk, akiket gyerek voltál. Napalm Death. Napalm Death. Borzasztó, csak a Csiga szereti szerintem. Nem találkoztam én a Napalm Death-esekkel. A Szegi Csabikának a dobverőt oda vittem a dobos csához, hogy írd alá, de nem volt toll, aztán mondta, hogy ő nem írja alá. Ennyi. és Max Cavalera egyetlen magyar emberrel érintkezett, a Gergő. Oda ment. Amíg a feleségem nem zavarta. Igen, ott álltam a színpad mögött, mikor jött le, akkor kezet nyújtottam, ő elfogadta, utána jött Gloria is, eldart. Igen, ott tudom, hogy ő a főnök. Jó, hát nyilván nagy élmény volt, hanem is zeneileg. Zeneileg rendben volt a koncert. Hát a Max volt ott a kakuktojás igazából, de a többiek azok Struc tojás. ilyen struc. Azok kitettek magukért szerintem. Nekik igazából ötvöztetlenek is voltak, tehát ők utána kint dumáltak, meg előtte is bejöttek, tehát ők így normálisak voltak. Értek közvetlenek voltak. Jó, nem is nagyon tartanak fel benneteket. Menjen, csináljuk. Kifogytál a kérdés? Arra lennék kíváncsi, hogy biztos korai még róla beszélni, de készülnek-e már új számok, és mondjuk a jövő év folyamán várható egy újabb EP, vagy ez még? Készülnek a számok, 2 már elvileg már úgy, ahogy megvan, már csak fel kéne énekelni a demót. Ja, hát már, mégis a fele már megvan. Úgy, ahogy? Majd ha lesz egy kis szünet, akkor majd leülünk, és akkor talán még 2 össze tudunk dobni. Jó. Reméljük, hogy jövőre ki is fog jönni. Jó, hát nagyon szépen köszönöm, jó utat hazafelé. Köszönjük. Szevasztok! Sokat jelent. És a következő számot a Watch My Die-tól neked szeretnénk küldeni. Eredeti testforma. Vagy mi a fasz a cím? Turning back, reach way to
Queen of Touts 14-ben alakult azzal az álommal, hogy zenét készítsenek a gondolkodóknak és az ivóknak. Érzelmekkel teli jelentőségteljes, olykor filozófiai szövegeket kreálnak, amiket kemény riffekkel, megragadó szólókkal és dobtémákkal társítanak. Ez év húsvétjára fejezik be első lemezüket, de korábban már megjelent EP-jük Alchemy címmel, ami az Amazonon, iTunes-on és Spotify-on elérhető. Februárban új, immáron harmadik anyagával jelentkezett a black metal orientált Makoi Atame. A Hódító című anyag egyenlőre csak digitális formátumban létezik, de rövidesen fizikai formában azaz CD-n is elérhető lesz. Mindez pedig majd követi egy videó is a címadó nótához. Obsidian egy multinacionális metalzenekar, amit tagjai Franciaországban, Németországban és Kanadában élnek, viszont jelenleg azon dolgoznak, hogy Vancouverben legyen székhelyük áthelyezve. Az banda riffjeiben agresszió, grúvos és dallamos hangzást kovácsolnak egybe. Első lemezük 2015-ben jelent meg Time Road címmel, ami igen pozitív visszajelzéseket kapott a rajongóktól és a kritikusoktól is. Jól megírt és jól kialakított dalokkal rendelkeznek, amik nem csak lekötik a hallgatók érdeklődését, hanem ami a számukra legfontosabb, nagyszerű előadást tudnak eszközölni fellépéseiken számaikkal, így mérve egy hatalmas rifftámadást közönségükre. Miután egy évig elnyúló fellépések sorozatán lettek túl, Obsidian keményen dolgozott második lemezükön, az Into Oblivionon. Ez 2016. októberében jelent meg.
akik figyelemmel követik adásainkat, a Fenetiket-ekes Kuckó Gáborral készült interjú közben már láthattak egy pillanatnyi kis gegget, melyben is a Maledictionös Gábor Andró és az Underground Arts Dudás Attila tűnik fel. Többen kértétek, itt van mellettem Dudás Attila, a Tales of the Morbid Butchersből. Szevasztok! Na, örülök, hogy ez a beszélgetés újfent összejött. Ugye mi már találkoztunk egyszer korábban, de akkor se a hely, se az idő nem volt alkalmas, de most itt a lehetőség. Arra lennék kíváncsi, hogy mikor és hogy kerültél kapcsolatba a rock metal zenékkel, hogy emlékszel vissza a kezdetekre, mi volt az első lemez, ami megfogott, esetleg demo? Hát klasszikus sztorit tudom én is elmesélni, osztálytárs, bátyám által egyéb ilyen csatornákon, ami így emlék megvan, de már elég homályosak a dolgok. Replika Nem leszek áldozat, kazettát borzalmas minőségben kaptam meg egy bizonyos osztálytársamtól, akinek semmi köze ez a közeghez, meg a metálhoz, meg minden, csak egyszer így odadugta, hogy hallgass meg. Hazamentem, meghallgattam, mondom, borzalmas minőségből szólt, de valami megfogott benne, valami energia, meg teljesen más volt, mert hát én előtte, hát többen tudják, diszkó korszak volt, meg egyebek, de így szép lassan átszellemültem. És akkor ez az egyik meghatározó élményem volt, amit azonnal így, ez kurva jó, meg minden. Aztán van egy olyan másik sztori még, ami bátyámnak volt egy cimborája, akivel így piálgattak, meg minden, és ő ilyen metal arc volt, az is idősebb tag, és ott őtől elhozta a Sepulturától amikor Max kivált utána a Blood Road válogatás kazettát, azt átmásolta nekem a László Zsolti, és az volt még így a második találkozás így a keményebb metállal. Akkor már tudtam, hogy mondom, ez nagyon remek, és szépen folyamatosan elhagytam a diszkót meg egyebeket, és 1997 augusztusától számolom én ugye az újjászületésemet, amikor megvettem az első Metal Hammert, és ott már láttam, hogy igen, és akkor teljesen ebbe belebolondultam. Két hazai meghatározó fanzin, a Tales of the Morbid Butchers és a Fekete Terror kötődik a nevedhez. Ezeken kívül megcsináltad a Fekete Terror kazetta kiadódat is. Arra lennék kíváncsi, hogy honnan és mikor jött az ötlet, hogy egyáltalán fanzinezésbe kezdj demókat gyűjteni, és ugye egy kazetta kiadót megcsinálj. Hát ez a kiadvány vásárlás, ez nekem ilyen, hogy mondjam, alaphozzáállás az egész dolog, mert én amikor nem metállal foglalkoztam, én régen is, hogy filmeket néztünk, vagy valami, akkor is én törekedtem arra, hogy ha hozzá tudtam jutni eredeti kiadványhoz, ez iránti tisztelet a rendezők, a film iránt, hogy megveszem, nem elég nekem, hogyha átmásolom, persze rengeteg olyan volt, mert pénz az nem mindig volt, de mindig, hogyha elmentem valami boltba, akkor így néztem, hogy hú, milyen jó borítója van, meg egyebek, és akkor ahogy így a Metal Hammereket így vásárolgattam, meg minden, úgy kezdtem így belefolyni, akkor ott rendelgettem minimálisan, amennyi pénzem volt, meg minden, és akkor arra törekedtem, hogy ne csak másoljuk a kazettákat a Lagzi Lajcsira, meg egyéb ilyen dolgokra, hanem hogy igenis eredetibe vegyem meg, és ott legyen a polcon, és támogassam a zenekart, meg egyebek, és hát az ilyen fanzinos dolog, meg így az underground, meg demók nekem így először 2002-ben, amikor Stygian Shadows-ot megvettem, akkor találkoztam vele először ezzel a közeggel, mert addig volt úgymond a mainstream közeg, és amikor megvettem ezt az újságot, a nem tudom hányadik szám volt akkor 2002-ben, mindegy, akkor ott teljesen így álltam értetlenül, hogy mik vannak még, meg tehát full ismeretlen az egész, és akkor az interjúkat olvastam, meg így a demokritikák, meg egyebek, és teljesen magával ragadott még jobban, és akkor már én emlékszem, volt egy spirálfüzetem, és ott írogattam, főleg a magyar zenekaroknak a demóit, hogy ezt be kéne szerezni, azt be kéne szerezni, amit utólag 10 évvel később büszkén kipipálgattam, hogy megvannak, meg minden. Tehát és ott már volt egy ilyen löket. A következő löket az 2007-ben volt, amikor a Káger Balázssal összebandáztam, a Neverhöld Distróval, és akkor ott még jobban belemélyültem, és hogyan volt, 2009-ben, amikor az első Fekete Terror
megjelent, tehát így közben, ahogy így alakultak a dolgok, és akkor felvetettem a témát, mert így összerendelgettem, meg minden, és akkor mi lenne, hogyha mondom, én is tudok ilyet csinálni, ilyen interjúkat készíteni, mint mások, meg egyebek, és akkor még az eleje ez az volt, hogy van a Metal Urdine-nak ez a Metal Legendák webzin, ahol vannak interjúk, hogy ezt én magamnak kinyomtatom, így megszerkezgetem, a tulajjal meg is beszéltem, ezt magamnak megcsinálom, Stauder Jánossal, hogy ezt magamnak megcsinálom, meg egyebek, és akkor oké, de akkor már közben tovább léptem, hogy mi lenne, hogyha, meg többen is mondták, hogy próbáljam meg, hogy interjúkat csinálni. És akkor így fogtam bele, és egy jó év alatt össze is jött a Fekete Terrornak az első száma, amire büszke is vagyok. Vannak gyerekbetegségek, meg egyebek, de így alakult, és akkor ez így szépen tovább ment, így ástam bele magamat, promókat is kaptam, Káger Balázs az teljes válszélességgel mellettem, adott is cuccokat, meg minden. És akkor így a lemezkritikák ott még az elején elég kezdetleges voltak, azt féltem is tőle, mert annyira mondom, ez nekem új terület, meg minden, akkor többen írkáltak nekem, de a második számnál ott elég masszívan belementem, főleg, hogy kazetta gyűjtő vagyok, és hát sok embernek nincs kazetta lejátszója, és rám hárult a feladat, hogy muszáj lesz, és erőltettem egy kicsit, aztán így szépen alakult, meg minden, és ja, úgyhogy így indult. Jelenleg hogy állnak ezek, tehát mikor várható majd új szám? Ugye a Tales of the Morbid Batches az most egy brutál verzióval. Lesz-e Fekete Terror folytatás? Hogy áll ez a dolog? Hát most 2 szám jelent meg eddig, ugye? Most a Tales-szel pörgünk, itt ez egy dupla szám jelent meg, harmadik, negyedik így egybevonva, mivel hogy elég masszív lett, 172 oldal, de hát 3 évet kellett rá várni, úgyhogy, de nem akarok nagy arcú lenni, de azért megérte. Ha én nagyon nagy fanzine gyűjtő vagyok, egyetlen egy kritikát tudok megfogalmazni a fanzinekkel idehaza, a megjelenési idő, a 2 szám között eltelt idő, ami nyilván nem csak mindig rajtatok múlik, hanem a késő válaszok miatt, a linkzenekarok miatt ez mindig csúszik, de nagyon kevés olyat ismerek, aki tud tartani egy időintervallumot, mondjuk 1 év, másfél év. Én is azt szeretném, ez is úgy indult, most a Tales-ről beszélek még, hogy úgy indult, hogy amikor megjelent a második szám, akkor volt lendület, meg minden, nekiálltunk, de akkor zenekarok, basztak válaszolni, akkor otthoni egyéb dolgok, magánélet, elment a kedve az embernek, meg hát azért nekem hangulatfüggő az egész, tehát én erőltetni nem erőltetem, és tehát jó lenne évente tartani, ez most nem sikerült, de a Tales-et azt most már belevetettük magunkat az 5. számba, amit jövő őszre tervezünk. Nem szeretek ilyet kimondani, mert akkor tudja, hogy nem sikerül, de most meg fogjuk csinálni. Size barátommal elég aktívak vagyunk. Fenomenális írásai vannak. Igen, Sós Zoltán, Kalocsa Patológia. Tehát a legjobb választás volt szerintem őt felkérni, amikor egy poénban mondtam, hogy írjál már valamit, és ő nem tud, de nagyon szívesen, és mondtam, hogy neked itt a helyed. Tehát most gőzerővel dolgozunk, kritikák az már van egy 40 darab, van még egy titkos fegyverem, egy új arc, akit még nem mutatok be, de ő is itt lesz a mai eseményen, és ő is elkezdett már írogatni, és úgy gondolom, hogy itt így 3-an vagyunk, meg van még egy vendéggyerek, aki még írogat, de lehet, hogy ő is többet tud majd vállalni, ahogy a magánélet engedi, interjúk, és úgy gondoltuk, hogy jövő őszre egy 60-70 oldalt, tehát szerintem annak mennie kell, mert most mindenki csinál 4-5 interjút, 30-40 recenzió, koncertismertetők is már van legalább 4, meg még lesz is, ha úgy sikerülnek a bulik. A Tales-szel ennyi. A Fekete Terror, hát ott is a második szám az is egy elég masszív lett, tehát a harmadik számot ott elkezdtem, most én ott úgy gondoltam, hogy tehát egyedül viszem az egészet. Itt ugye az a koncepció, hogy csak magyar bandák kerülnek a tartalomba. Recenzióknál van külföldi, meg minden, de a zenekarokhoz csak kizárólag magyar, vagy esetleg határon túli zenekarok, akik magyarok.
Hát elkezdtem, de annak most mindegy, lelövöm a poént, mert elmondom, hogy ott az a koncepció lenne most a harmadik számnál, hogy nem zenekarokkal készítek interjút, hanem emberekkel. Tehát aki több mindent csinál, kiadó, zenekar, disztrós, koncertszervező. Jó az ötlet. Ha valaki lenyúlja, akkor... Tehát ez lenne a koncepció, én el is kezdtem már, amikor így volt egy jó kis lendületem, akkor így belevágtam, aztán jött ennél a most megjelent Tales-nél a sokféle szarság, meg idegbaj, meg akkor ezt miért húzódik, meg csináljuk meg, és akkor arra koncentráltam mindent, ez ilyen mellékvágányra került. A fantáziámat azt eléggé izgatja, hát időben erre nem fog semmit mondani, hogy lesz. Többen mondták, hogy ez egy teljesen jó kis koncepció, hogy abban mondjuk lemezkritikák lennének-e, vagy nem, azt fogalmam sincs, de az interjúk azok barátiak lennének, főleg olyanok, elég sok olyan lenne, akit személyesen ismerek, és nem egy-két oldal lenne. Meg ilyen oda-vissza kérdezős, tehát én elküldök 30 kérdéssort, ő válaszol rá, visszaküldi. Ez a Burning Sun-os szisztéma. Zoli barátommal, és szerintem egész jól sült el. Ez lenne a 3-as terror, de hogy ha kapok egy olyan löketet, vagy idő, meg minden, akkor lesz. Rajta vagyok, de hát van egyéb projekt is. Ez lenne a következő kérdésem, hogy hogy néz ki egy általánban egy napod, mennyi időt tudsz szánni erre, és milyen időközönként, mennyi időt megy el a munka mellett, mennyi szabadidő mondjuk egy ilyen fanzint összehozni, meg hát ugye szintén levelezni, kapcsolatot tartani. Hát elég sok, de változó, ez megint nálam hangulatfüggő. Most van az, hogy jó, ez bunkóság, lehet, hogy látom, hogy e-mailekre, ami annyira sürgős, az válaszolok, de hogyha olyan hangulatom van meg, hogy most nem, akkor lehet, hogy 2-3 napig nem válaszolok rá. A kapcsolattartás az nagyon sok időt elvesz, de most régebben többet e-maileztem, meg egyebek, de nem, akivel így beszélek, megmondom neki, hogy ne haragudj, ilyen mélyen szántó beszélgetéseket nem tudok én vállalni. Most meló mellett, hát most egy 2 műszakos, 8 órás melóhelyen van, mellette jó, család nincsen, de azért otthon élek, vidéken vannak egyéb ház körüli melók, van sok cimbora, akivel koncertekre eljárkálunk, ami lehet, hogy nem egy napig tart, hanem 2 napig, meg ilyesmik. Hát így átlagosan nem tudom. Tehát én napi szinten nem biztos, hogy valamikor egy hétig nem foglalkozok. Tehát, hogy változatos lehet. Tehát ne az legyen, hogy ilyen rutinból csinálom, mert attól hányok, tehát attól rosszul vagyok. Valamikor minden nap foglalkozok vele egy picikét, az úgy akkor nem fekszi meg a gyomromat, de most az, hogy napi 5 órát, mert hogy ezt kell csinálni. Úgy nem lehet. Ez katasztrófa, nem. És tényleg valamikor egy hónapig semmi. Tehát, hogy nem foglalkozok vele. És akkor van az, hogy reggel fölkelek 5 órakor hajnalba, előttem vannak kazetták, és nekiállok írkálni, és akkor egy nap, ha lenyomok 4-5 recenziót, akkor büszkén megveregetem a vállamat. Térjünk is át akkor az újságok világáról a koncerttermek világára. Ugye nagyon nagy underground fanatikus vagy, másképp nem is lehetne ezt csinálni szerintem. Arra lennék kíváncsi, hogy te hogy látod. Én szerintem egy picit most ez a underground zenekarok világa egy kicsit leszálló ágban van, gondolok itt a koncertek látogatottságára. Ugye egy szűk rétegnek szól amúgy is ez az egész. Én azt látom, hogy egyre kevesebb fiatal fordul meg ilyeneken. Szerinted mi lehet ennek az oka, mik lehetnek az okai, és hogy látod ennek a jövőjét ennek függvényében? Hát én elsősorban úgy gondolom, hogy rengeteg koncert van. Tehát túlkínálat van, nagyon. Ami most úgy gondolom, jó, mert lehet válogatni egy budapestinek például. Gondol egyet, leugrik, megnézi. Nekünk vidékieknek nem annyira, tehát rengeteg koncert van, és tehát az emberek is szétszélednek. A másik, én szerintem az internet világa. Tehát eléd raknak mindent, tehát jó, én nem ilyen vagyok, én ugyanúgy most is remegek, Infernálvál koncert előtt is remegtem, mintha első koncert lenne. Tehát én minden alkalommal én reggel úgy kelek föl, hogy
Igen, megvan az egészséges izgalom. Így van, tehát az egész rituálnak ez a lényege. Így van. Na ez, és most a fiatalokra rátérve, meg hogy ők nem akarom bántani őket, tisztelt a kivételnek, de nagyon sok olyan van, hogy kényelmes, nem utazik, még van, aki itt van helyben, az se, meg hogy hétköznap van, meg egyebek, pedig leugrana, megnézni, hazamenne, másnap mehet dolgozni, meg egyebek. Mi följövünk, ahogy te is, utazunk 3-4 órát, itt vagy, hajnalban hazamész, és tehát az internet az hasznos is, de azért elég káros, és van az ember elé rakva minden, és úgy gondolja, hogy nem, meg ott elbeszélget az emberekkel. Régen meg ilyen nem volt, te is tudod főleg. Hanem lementél, van valami koncert, lemész, ott vagy, megnézed, és több ember van. Így meg van, hogy én nem megyek, meg érdektelenség, meg valamelyik akkor elkezd izélni, hogy mert ez drága, meg ez ennyit nem fizet, meg Spécsen is még az Android régebben többet szerveztek, és volt olyan, hogy hétköznap volt, mit tudom, 2-3 grindcore zenekar, vagy bármilyen, hétköznap volt, tehát kevesen ismerték, de sokan verték a melőket, hogy ekkora metálosok, meg akkor, és akkor lejössz, nem, és akkor 500 forint volt a belépő, és akkor voltunk 10. Tehát meg kényelmesek az emberek, nem? Tehát ezt mondjuk soha nem értem meg. Meg hogy fizet, meg ez egy kultúra, meg egy értékrend. Most ezért nem fizetnek, de lehet, hogy havonta cserégeti a buzi telefonját, vagy minél menőbb kocsia legyen, vagy nem is tudom, hogy mire költenek. Igen, talány. Lassan a végére is érünk. Megkaptam már többektől, de hát ez egy underground műsor, tehát megyünk a saját fejünk után. Hogy ne kérdezzem többször, de kíváncsi vagyok, hogy neked mi a top 5. Lemez, demo, bármi, hanghordozó. Mi az az 5, amire azt mondod, hogy ahogy egy barátom mondaná, enélkül az utcára nem lehet kimenni. Hát ez lehet mondani, nem csak 5-öt. Legyen 10, ha gyors vagy. Nem számolom, mondogatom. Jó. Tehát amire azt mondom, hogy tuti, hogy régi, új, mindegy. Egyszer már említettem a Witchcraftot, a Carpathian Fire demo. Erre az életemet ráraktam volna, hogy ez benne, az Witchcraft zenekar benne lesz. Hát jó, ők a legkirályabbak az Age of Agony mellett. Tehát az Age of Agony is, most a legújabb lemez ott az egy kicsit nálam ott fasza, teljesen perfekt, meg minden. Csak az egy kicsit változatos lett, meg minden, de hát akkor is az body az egész, de az Age of Agony lemezeket bármit mondhatnék, vagy ahogy a Witchcraftot is. De az a Carpathian Fire, az volt nekem, az a fekete korong, az visz mindent. De például említhetném a Niedergangtól a Delirium, a Eternum első album, az megint olyan akkora fejlődés volt, hogy hihetetlen. Vagy Heldentod Viradat album, az megint olyan, hogy Purulent Rights, az, tehát ott is a demo is, meg az első album is, az bármikor. Vérzivatart is mondhatnám, Komor felhők árnyékában. Sziculicidium, utolsó vágt az univerzum, zseniális. De hogy nehogy megvádoljanak, hogy csak magyarokat említek. Infernal War Terror Front album. Andró barátom Bakelite megszerezte nekem. Tehát az is zseniális. Vagy például Acid Witch, az megint akkora érvágás, hogy teljesen. Vagy hogyha mondjak még ilyen mainstream-ebbet, nekem a Marduk, Panzer Division Marduk, az... Ez a 10. eddig. Ja. Az, vagy bármelyik Mardukot, én Legionos korszak a legkirályabb, de most vonaton is fölfele a legutolsó albumot hallottam, tehát az is visz minden, vagy például a The Abyss, Summon the Beast. Az a Peter Tangren. Az összecserélt, a hipokrízisek felcserélték a hangszereket egymás között. Az zseniális. Vagy például Human Serpentnek az első albumot a Funeral Chains Production adott ki. Csanár barátunk. Hát az interjú is van a Tales-be. Tehát az a mai napig az megint olyan volt, hogy az 1000-szer. Tehát az és lehet, hogy nem alkottak akkora egyedi dolgot, vagy mit tudom, de annak van egy olyan energiája, meg egy olyan kisugárzása, hogy behúgyazok tőle. Nagyon szépen köszönöm, jó szórakozást kívánok a mai éjszakára. Szevasztok!
A kanadai Ottawa székhelyű Dark Ministry 2015. augusztusában alakult Rick Sharon által. Rick a kanadai Exciter zenekar dobosaként tevékenykedett 96 és 2014 között. 5 lemezükön hallható játéka, ezek a Trash Speedburn, Blood of Tyrants, Dead Machine, The Dark Command és a New Testament. Ez a kemény extreme trash zenekar 2 gitárosból, Max Neckshredderből és David Tayoból, a hanggyilkos bosszáros Carlo Coldból, az extrém agressziót hangjával felülelő énekesből, Tyler Knappából és a még agresszívabb bombából, Rick Sharonból áll. Rövid idő alatt 3 számot rögzítettek EP-jükre, ami saját megjelenésben látott napvilágot, a Sermon Begins címmel. Ezután 12 dalt írtak, ami nem sokára megjelenő albumokon lesz hallható. ...2017. április 24-én a Dürerkertben The Necrobid Alliance Tour név alatt érkezik a spanyol Warmed, a francia Benighted, az angol Unfathomable Ruination és a svájci Homophagia. A brutál death metal rajongóinak kötelező a megjelenés aznap este. Jegyek elővételben és a helyszínen is kaphatók. Dark Arena 2000-ben alapított metalzúzda, eddigi kiadványai közt említhetjük az Alien Factort, a Flowing Black-et, a Non-Human Contactot, eredeti énekesük Juan Ricardo 13-ban kilépett a zenekarból, helyére pedig Brian Allen lépett a legendás Vicious Remorse-ból, mint új frontember. Dark Arena daluk a nem sokára megjelenő Words of Horror címet viselő anyagukról hallható. Január végén jelent meg a Mudfű Effronter második lemezanyaga. A Seven Years of Agony címre keresztelt 8 tételes anyag a death metal szerelmesének szerezhet kellemes pillanatot, mely elérhető a csapat Bandcamp oldalán. Igényes, támogatásra érdemes anyag, keressétek!
szegedi Morbid Carnage zenekart aligha kell bemutatni a magyarországi underground híveinek. A csapat a Fagyhamu és Ariman zenekarok nyomán jött a világra 2007-ben, azóta pedig szüntelenül űzik a thrash metalt, aminek kiváló bizonyítékai az azóta kiadott 2 nagylemez és 2 EP. A második album utáni rövid csendet az idén kiadott Southland Fish című kiadvánnyal törték meg, ami azóta is megrendelhető a zenekar saját kiadójától, a Southland Records-tól. Idén 20 éves a Kazinc-Balcikai Frost zenekar. Budapest és Balcika után Debrecenben játszanak a 8. Full of Finger fesztiválon. Ezen apropóból kérdezzük a zenekar tagjait. Üdvözöllek benneteket! Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást. Első kérdésem az lenne, hogy sikerültek ezek a bulik, a főváros és Balcika, és mi az oka annak, ugye, hogy sajnos dobgéppel kell játszanatok. Üdvözlünk mi is mindenkit. Hát igen, ennek a 20 éves trilógiának, lehet így mondani, az első állomás az a budapesti volt, ami ugye nem jól indult, pedig még oda se értünk, ugyanis a Christian Epidemic a másik ünneplő bandában volt egy kis egészségügyi, nem is annyira kicsi egészségügyi probléma, úgyhogy ők elve nem is tudtak jönni. Aztán a koncert folyamán ott némi technikai problémák is felmerültek, mert sajnálatos módon egy új technikus úr volt idéglenesen a hangosító, aki nem annyira látta át az ottani rendszert a tapasztalatok szerint. Aztán a dobosoknak a dobkontroll beküldött egy olyan kellemes jelet úgy egy fél percen keresztül, hogy dobhártya sérülést szenvedett. Úgyhogy ott a bulin többször is meg kellett állni, meg el is húzódott eleve a koncert, tehát nehéz is volt összehozni itt a többi zenekarnál is, hogy megszólaljanak a dolgok, ahogy kell. Aztán a dobosunk elment, hát ugye Székely Roland, azt hozzá kell tenni, mert ugye ezt a 3 bulit eleve úgy nyomjuk, hogy jelenleg a Frost tagság a 3 emberből áll, Deák Tamás ének, Mocsnik Ferenc bőgő én, és Komló Gyuri a gitáros, a többiek ők úgy döntöttek, hogy befejezik ezt a részét a zenei pályafutásuknak, úgyhogy igazából 3 beugró zenésszel játszunk, és egy ex-Frost dobos, a Székely Roland volt, aki ezen a pesti bulin is szerepelt volna. Aztán neki az orvos azt tanácsolta, hogy amúgy felejtse el a balcikai bulit, de mi aztán csak megpróbáltuk ugye próbán, hogy megy a dolog. Tehát ott mi rátettünk egy lapáttal erre a dobhártyás dologra, úgyhogy a buli előtt 2 nappal kiderült, hogy abszolút nem fog tudni dobolni, úgyhogy a Mitrás Hotza, Robi gyors talpalóban megírta a dobprogramot a 10 nótára, és a balcikai bulin már így tudtunk játszani. Hát sajnos a budapesti koncert az amúgy látogatottságát tekintve a vártnál alul maradt. Nem tudom, hogy ez mennyire meglepő, vagy mennyire nem, mert valaki azt mondta, hogy már sajnos az a tendencia Pesten is. Valaki azt mondta, hogy lehettek volna többen is. Hát mindegy, annyian voltak, amennyien igazából jó is lehetett volna ez a koncert, csak se az előjelek, meg a történt események árnyékában is, vagy utólag is azt kell mondjam, hogy az azért nem úgy sült, ahogy kellett volna. A barcikai buli viszont az nagyon jól sikerült, dobgép ide vagy oda. Nyilván mindenki jobban szerette volna, hogy élő dob lett volna, de szerencsére a Christian Epidemic zenekar is probléma nélkül tudott már azon a bulin játszani. Mi is le tudtuk hozni azt, amit le kellett. A Mitra zenekar is, a közönség is olyan létszámú volt, ami
rég nem látott ott, Barcikán, mondhatom azt, egy ilyen underground bulin, amiből amúgy is kevés van, sajnos, már Barcikán is, úgyhogy egyenlőre vegyesen alakul a dolog. Ha visszanézitek az elmúlt 2 évtizedet, akkor hogy látjátok, a terveitekből mennyit sikerült megvalósítani, és szerintetek még volt az az időszak, vagy még volt az a zenekari felállás, ami a legerősebb volt a Frost életében? Hát igen, 20 év az nem kevés idő. Hát ugye amikor ez az egész black metal vonulat a felszínre tört, kitört az undergroundból, lehet ezt mondani igazából, hogy még talán azt is, hogy divat lett. Azért ez egybeesett a nagyjából a zenekar alakulásával is, és hát a 90-es évek vége és a 2000-es évek legeleje az mindenféleképpen erős volt. Nem nagyon lehet azt, hogy most felállásilag most melyik Frost volt a legerősebb, azt nem nagyon lehet egyébként úgymond tiszta fejjel megállapítani, mert a korai időkben benne volt az is, hogy nagyon jó hangulatú bulik voltak, nagyon sokan voltak, akkor sűrűbben is jöttek ki az anyagaink, teljesen, tehát több időnk, lehetőségünk volt az a zenekarral foglalkozni, aktívabb volt az egész, nem csak a mi zenekarunk, az egész underground élet az országban, sokkal jobban pörgött minden. Hát aztán ahogy telt az idő, ez egyre jobban laposodott lefelé. Hát igen, hát voltak lemezszerződéseink, ami hát félig mondható sikeresnek, ugyanis jelentek meg albumok, csak egyik sem érte el azt a célt, amit szerettünk volna, meg nem is utólag mondhatom, hogy nem voltak túl korrektek a kiadók, igazából, főleg az USA kiadók. Ugye ott a kapcsolat a zenekar meg a kiadók közt az nem nagyon volt kontrollálható a távolság miatt, úgyhogy gyakorlatilag ajándéknak lehet tekinteni, hogy kiadták az albumokat, mert manapság már ezt is nehéz elérni, hogy valaki pénzt szálljon arra, hogy hivatalos kiadványokat ad ki, amikor ugye mindenhonnan már be lehet szerezni mindent, videót, CD-t. Úgyhogy vannak hiányosságok, azt kell, hogy mondjam. Én ugye minden napján ott voltam ennek a 20 évnek a zenekarba. Van, aki ugyan ennyit sem tudott elérni, de van, aki meg sokkal többet is. Jobb lett volna, hogyha nekünk egy kicsit jobban sikerül ez a 20 év. Millió meg egy oka van, hogy miért nem sikerült. Mindenki nagyon jól tudja, még az is, aki csak figyelemmel kísérte a zenekart, nem is kellett, hogy benne játszani. Ez a felállás, ugye? Igen, ez is lenne a következő kérdésem, hogy érzed, ugye te vagy már csak az eredeti tag a kezdeti felállásból, hogy a tagcserék azok mennyire vetették vissza ezt a dolgot? A legfőbb oka volt. Tehát mondhatom azt, hogy a zenekarban mindig is elég karakán emberek szerepeltek, és nehéz összeegyeztetni, főleg már egy 6-os felállásnál a bizonyos irányvonalakat, meg a hogyan továbbot. És ugye ez nem mindig felelt meg mindenkinek, vagy egyszerűen már megunta ezt a stílust, amikor beszállt a zenekarba, az volt, hogy black metal, ő ezt akarja játszani, ezt kell, ez a vonal, amit a Frost csinál, ez teljesen jó. Aztán ez a rálátásra megváltozott az illetőnek, vagy illetőknek, mert több ilyen is volt. Úgyhogy ez egy fő oka volt a tagcserének. Tehát igazából egy olyan egység, ami sok évig tudott volna együtt dolgozni, egy hullámhosszon, és eredményeket elérni, olyan egyszerűen nem tudott kialakulni. Tehát rengeteg ember megfordult abba a zenekarba. Ha jól tudom, egy ideje már terve van nektek, vagy egy időben terve volt véve, hogy készül valamelyik Frostdalra egy videóklip. Nem tudom, hogy ez napirenden van-e, és most, hogy ugye megint csökkent a zenekar felállása, mennyire van képben? Hát a videóklip az már régtől képben van, csak az a baj, hogy nem olyan képben, amit meg is lehetne nézni. Az a probléma, hogy miután
állandóan ez a tagcserés téma van, és azért hiába kevés koncertünk van, de azért szeretünk koncertezni. Erre mindjárt ki is térnénk majd. Igen, mindig valahogy elterelődik erről a dologról a fókusz. Valahogy mindig ez másodlagos, harmadlagos dologgá válik, holott azért azt már mindenki tudja, hogy egy videó az nagyon sokat számít. Tehát bármilyen médiát nézünk, internetes, tévés, akármilyenben azért a videó az nagyon sokat tud nyomni alatba. Eddig sajnos nem sikerült még készíteni olyat, amilyen kielégíteni az igényeket, főleg a miénket elsősorban, aztán a többiekét, akik megnézik. Ugye ráadásul ez a folyamatos morzsolódás ugye mindig megkérdőjelezi a zenekar további státuszát, meg egyáltalán, hogy mi lesz közeljövőben, úgyhogy hát ez is az oka természetesen annak, hogy valahogy mindig más kerül az előtérbe, mint ahogy mondtad is. A második adásunkban volt vendégünk, volt gitárosatok Tátrai Csaba, és neki is feltettem ezt a kérdést, hogy ugye évi 2-3 koncertet adtok, és a sorlemezek is egymást hosszú kiadással követik. Direkt alakult ez így, vagy mi befolyásolta azt, hogy ugye jelen vagytok 20 éve, de csak olyan tartaléklágon néha. Nyilván ugye itt megint a tagcserékre vissza lehet utalni, de illetve gondolom, hogy munka és család mellett ez nehéz 100%-on pörgetni. Igen, tehát a munka meg a család az persze benne van, de a fő ok az igazából szerintem az, hogy régebben, tehát a zenekar pályafutása elején gyakorlatilag egy városból volt először az egész tagság. Aztán már Miskolc, utána innen, onnan Tamásék is áttették a székhelyüket Gyöngyösre, tehát és az a helyzet, hogy 6-an voltunk a zenekarban, 18 műszakban dolgoztunk gyakorlatilag, és a próbák leszervezése is nehéz volt. Aztán az már egy másik is, hogy voltak olyan tagok is a zenekarban, akinél mondjuk az ilyen decemberi bulik, ilyen családdal, akkor tudod több időt együtt tölteni, például nem voltak aktuálisak. Mondjuk én hiába beszéltem le koncerteket, voltak dátumok, vissza kellett mondani, vagy azért. Tehát mindig volt valami akadály, nem azért van ennyi koncert, bár sokkal többet azért, azt hozzáteszem, hogy nem csinálnánk, de azért 2-3-tól többet szeretnénk éves szinten. Ez az egyik fel a dolognak, a másik fel a dolognak pedig az, hogy nem vállalunk kockázatot a koncertekkel olyan téren, hogy nem megyünk a vakvilágba úgy semmelyik klub, hogy felhívunk valakit, hogy hello, úgy tudjuk, hogy nálatok lehet játszani, és akkor ő azt fogja mondani, persze, gyertek belépőre, és akkor elmegyünk Simagöröngyösre, Dunántúra, vagy akárhova, és akkor elmegyünk mondjuk 6 embernek játszani. És akkor benne van pénz, energia, aki zenél, az nagyon jól tudja, meg aki benne van az undergroundban, hogy sokszor fordul elő ilyen, hogy atomnagy bukták vannak az egészből. Hát mi ezt megpróbálnánk elkerülni, úgyhogy igazából elsősorban oda megyünk játszani, ahol tudják, hogy kit hívnak oda, van közönségünk, tudjuk, hogy van közönségünk, mert például Debrecen is szerencsére egy ilyen város, szeretünk idejönni, és ki tudjuk hozni. Persze most itt lehet mondani, hogy anyagiasság ide vagy oda, de azért szeretjük azt, hogy csak egy bulit ki tudunk nullára hozni, és nem arról beszélünk, hogy haszon van, vagy akármit, senki nem a zenélésből él, csak senki nem szeretne azért fizetni, hogy zenélhessen. Tehát ugye, de akár ha valaki egy fanzint csinált, bármikor is, vagy most is, akármikor, az is nagyon jól tudja, hogy beleteszi a sok pénzt, és lehet, hogy ott fog a nyakán megszáradni az egész, mert most már nem fogják megvenni, mint mondjuk 15 évvel ezelőtt megvették volna. Tehát így ezekből a dolgokból tevődik össze az, hogy kevés koncert van. Igen, hát szerettem volna ezt a beszélgetést egy optimális sabra venni, de hát ez a jelenlegi helyzet, ahogy mondod is. Nem is tartanának fel benneteket, még egy kérdésem lenne. Hogy látjátok, hogy ha így folytatjuk tovább ez a tendencia, ami nem csak itt, hanem a világban is, ugye
zajlik, hogy nem kell semmi, csak ami ingyen van, mindenki letölt mindent, fizetni senki nem akar már semmiért. Ez mennyire nyomja rá a lemeziparra, a hanglemezboltokra a dolgot, és szerintetek ugyanígy az underground zenekarokra mi lesz mondjuk 10 év múlva, mi várható? Hát én nem is tudom, hát én remélem, hogy lesz valami fény itt az alagút végén, és mintha úgy érezném, hogy talán egyre több ember fordul még egyszer talán az eredeti hanghordozók irányába. Nem tudom, lehet, hogy ezt csak én látom így, de mintha ezt tapasztalnám az utóbbi időben. Hát szerintem egyszer ennek vége kell, hogy szakadjon. Tehát rengeteg zenekar van, rengeteg mindent, bármit, bárhonnan letöltött az ember, nem tudom. Valamiféle zenei igényesség biztos, hogy kiforr egy pár emberbe, és nem csak ezt a letöltött fost fogja otthon hallgatni, hanem amikor mindenkit nagyon jól tudja, hogy aki levesz a polcra egy bakelitet, egy CD-t, akár egy audiokazettát, megnézi, kibontja a csomagolásból, megnézi a szövegkönyvet, megnézi benne a képeket, közbe hallgatja. Ez teljesen más érzés, mintha otthon klikkelek kettőt és hallgatom a gép előtt ülve egy fülessel. Ég és föld, nem lehet összehasonlítani. Aki világéletébe töltögetett, az azt nem is fogja tudni. De mondom, szerintem valami változás biztos lesz ebben. Nem mondom, hogy óriási, de talán, mintha én éreznék valami pozitívumot. Hát igen, én is azt látom egyébként, hogy ha a kazettáról és bakelitről van szó, akkor én ebben látom, hogy esetleg vissza tud esetleg térni ez a dolog, vagy realizálódni. Csak az a baj, hogy ez megint nem is csak az undergroundot tekintve, hanem úgy azt az egész rock metal cuccot. Ehhez kell a hallgatónak egy valami fajta igényessége, meg elszántsága, meg gyűjtőszellem, meg egyéb, meg hát az, aki ebben üt föl gyakorlatilag, amikor még megvett a kazettát, amit Tamás is elmondott, amikor mint a gyerek megkapja az ajándékot, mert annak ugye saját varázsa van, a kibaszott bakelitnek van egy sajátos illata, amikor kiveszi vadon a túljon az ember a csomagolás, meg ilyes. Hát, lehet, hogyha erről most beszélnek egy 18 éves srácnak, nagyjából azt tudja, hogy mi baja van ennek az öreg fasznak, de amúgy egyre többen szerencsére ezt felismerik. Úgy gondolom, a CD-nek nincs jövője, a CD az egy ilyen szóróanyagként fog szerintem továbbra is megmaradni. Meg a másik, amit én úgy látok, hogy a fizetős letöltős oldalak, ahova a megfelelő minőségbe felpakolják a zenekarnak a saját honlapjára, és akkor fizessél meg, kinyomtathatod onnan a borítót. Ennyi, de hát talán nincs még lesz szerintem. Nagyon szépen köszönöm, és jó koncertet Debrecenben. Szevasztok! Köszönöm.
A Goathian Massacre a klasszikus metalt egy újabb szintre emeli. Zenéjüket a heavy, experimentális zene és a thrashre jellemző groove riffek, karcos bassztémák és hörgések házassága jellemzi. Olyan zenekarok szolgálnak számukra inspirációul, mint a Trivium, Metallica, Pantera, Cannibal Corpse és a Deadlock. Remnants of the Void Tour néven a Black Metalli lesz a főszerepe 2017. április 26-án a Dürerkert kistermében. Visszatér hazánkba a francia szintér egyik legáldázabb csapata, a Merrimek. Előttük két istentelen szerb banda, a Kozernyik és az Uslat mutatkozik be. A hazai supportot pedig a Niedergang biztosítja. Belépők csak a helyszínen. Irony of Fate 14-ben alakult Svájcban, de az instrumentális rész csak ugyanezen év augusztusában lett teljes. Mikor 16. augusztusában Andy az énekes személyes okokból elhagyta a bandát, ismét gőzerővel kutattak új énekesek után. Rengeteg jelentkezők közül végül Cevik töltötte be a posztot elhivatottsága véget. Habár 16 őszén jelent meg első EP-jük Demolition címmel, azon még előző énekesük Andy szerepel. július 28-29 Total War Nemzetközi Underground Thrash Dead Black Metal Fesztivál. Körmend, Rábapart, Sport és Szabadidőcentrum. Fellépők Svédországból Demonical, Igrep, Lengyelország, Troneum, Raveland, Ragehammer, Finnországból, Other, Ausztriából, Westmont, Church of Necrolast, Csehországból, Silvanigra, Mexikóból, Armada, Magyarországról, Age of Agony, Grimness, Morphium, Pagan Resurrection, Evil Conqueror, Omorronok. Total War Nemzetközi Underground Thrash Dead Black Metal Fesztivál. 2017. július 28-29 Körmend, Rábapart, Sport és Szabadidőcentrum.
ne hagyjátok ki az idei nyár legjelentősebb underground buliját. Üdvözlöm a Headcrusher Underground zenei magazin nézőit! Azon apropóból, hogy idén már 20. életébe lép hazánk vezető black metal zenekara, a Péceli Witchcraft zenekar. Ezt a bulit, ami ezt a alkalmat ünnepli, a zenekar kiadójának vezetője, Káger Balázs és a zenekar közösen szervezi. Ezen apropóból és a Neverheart Distróról kérdezzük Balást. Szevasz! Szervusztok, üdvözlöm a nézőket! Nagyon örülök, hogy összejött ez a dolog. Arra lennék kíváncsi, hogy mikor és minek a hatására döntötted el, hogy beindítasz egy underground kiadót, honnan jött ez az ötlet, és mikor egész pontosan? Hát nagyjából én is úgy kezdtem el, mint bárki más, aki ebben a műfajban mozog. Először csak rajongóként rendeltem különböző kiadványokat, és ezen keresztül megismertem rengeteg kiadót, újságkészítőket, és aztán egy idő után összebarátkoztam velük, és jó ötletnek tűnt, hogy segíteni őket azzal, hogy terjesztem Magyarországon a kiadványaikat, amit egyébként magamnak is megvásároltam. 2005-ben kezdtem el ezen gondolkodni, a Distro alapítása az 2005. december 1-ére lett datálva, de hát nyilván ez nem egy konkrét időponthoz köthető, ez csak egy ilyen kinevezett időpont. Onnantól számoljuk a Distro, illetve a kiadónak a működését. CDR verziókkal kezdtél, ugye? Kezdetben ezeket követte a kazetta verzió, és majd kitérünk rá, hogy jóval később már gyári CD-kre váltottál. Hogy emlékszel vissza az első kiadványokra? Mi alapján döntötted el, hogy kiknek szavazol bizalmat, és hogy az adott zene az milyen formátumban kerül kiadásra? Hát az első időben valóban CDR-rel indultunk, ugye ez annyiban előnyös formátum, hogy kis példányszámban is rentábilisan ki lehet adni. Ugye gyári CD-nél ott azért nagyobb példányszámot kell egyszerre legyártani, ami magas költséget jelent, és mivel még ugye kis ismeretlen kiadó voltam, ezért ugye kockázatos lett volna mindjárt egy nagy példányszámmal indulni, nem lett volna biztos, hogy el tudom őket passzolni, illetve hát még nem is voltam a zenekarok szemében sem annyira ismert, tehát a kezdeti időben csak olyan zenekarok álltak velem szóba, akik ugye ilyen kisebb kiadványokat volt érdemes megjelentetni. Aztán, ahogy ezek sorba jöttek, ezek a kiadványok, ugye egyre ismertebb lett a kiadóm, és aztán később elérkeztünk egy olyan szintre, amikor már olyan zenekarok is szóba álltak velem, akiknek érdemes volt gyári CD-t kiadni. Az első ilyen zenekar a Vér volt, akik korábban Raven Shades néven voltak ismertek. Nagyon kedveltem őket, illetve ilyen baráti társaságban benne voltak ők is, én is, rendszeresen összejártunk, és tulajdonképpen így ezen a kapcsolaton keresztül, amikor elkészült az első albumuk, akkor én felajánlottam nekik, hogy szeretném kiadni, illetve egy portugál kiadóval közösen, mert még akkor azért nem éreztem magam annyira erősnek, és van egy portugál barátom, aki szintén egy hasonló kiadót visz, és így aztán közösen adtuk ki a Vérnek az első anyagát, ami az első komoly CD kiadványom volt. Később aztán ezt én kiadtam kazettán is, illetve bakelit változat is megjelent ebből az anyagból. 2005. decemberében volt a 10 éves jubileumi buli. Ugye ez egy underground koncerttel volt összekötve, ahol a kiadóhoz köthető zenekarok léptek fel. Hogy emlékszel vissza erre az eseményre? Én is jelen voltam itt, és elég jó volt a hangulat, illetve több disztró is volt, rajtad kívül is voltak, és egy kicsit mondhatni, hogy tökéletes volt az éjszaka, úgy működött, ahogy ennek úgy általában működnie kéne.
Teljesen igazad van, ezt én is így éltem meg. Hatalmas volt a hangulat, nagyon jó zenekarok, tehát a zenekarok is nagyon jól játszottak, mindenki jól érezte magát, nagyon sokan eljöttek szerencsére, és igazából jó pár segítőm volt, akik pontosan tudták a dolgukat, és el is végezték, amire szükség volt, és teljesen gördülékenyen lement az egész koncert. Igazából sokan kérdezték, hogy mikor lesz a következő. Tulajdonképpen ez az első volt, ez volt az első olyan koncert, ami egy komolyabb rendezvény volt, amit én szerveztem, és igazából talán így a kezdők szerencséje mondhatni, hogy minden klappolt. Tulajdonképpen meg is ijedtem egy kicsit, mert ezt megismételni nagyon nehéz lenne, úgyhogy úgy gondoltam, hogy nem fogok minden évben ilyet szervezni. Talán majd a 15 éves évfordulóra, ha elérem, akkor megint csinálunk egy hasonló rendezvényt. Egyébként egy nagyon jó sztori kapcsolódik ehhez a rendezvényhez. Az alapkoncepció az volt, hogy Never Heard-ös bandák, tehát akiknek adtam ki anyagát korábban, ők fognak fellépni. Viszont bekerült a Gravecrusher is, akik egyébként jó barátaim, de nekik még nem adtam ki anyagot. És ez úgy történt az egész, hogy a Size nevű barátom, aki újságíróként is ismert a Tales of Morbid Butchers fanzinből, kiírta a Facebookra, hogy valami ilyesmit, hogy kedves szervezők, aki leszervezi a következő 4 bandát, annak elárulom az öreg élettitkát, és 3 18 éves lánnyal leápoltatom. És a következő 4 banda az a Witchcraft, Age of Agony, Gravecrusher és Purulent Rites volt. Most én ekkor már elkezdtem szervezgetni ezt a koncertet, és Age of Agony-ékkal, Witchcraft-ékkal és Purulent Rites-ékkal már megbeszéltem, hogy föl fognak lépni. Úgyhogy visszaírtam neki válaszba, hogy kedves Size, kezdhetett trenírozni a lányokat, mert 3 zenekar már biztosnak tűnik, és körülbelül 2 perc múlva Albert a Gravecrusherből odaírta, hogy hát gondolom mi vagyunk a 4. zenekar, úgyhogy megyünk. És így alakult ki ez a 4 fellépő, és hát a Malumék, akik egy tehetséges fiatal banda, ők később csatlakoztak a 4 zenekarhoz, és így lett teljes a fellépőgárda. A kiadó alapja ugye maga a distro, melyen belül ugye számtalan formátumot árulsz, kazetta, CD, bakelit. Mennyi idődet veszi el a kiadó, gondolok itt a levelezésre, cserélgetésre, ilyen dolgokra, illetve a kiadványaid közül körülbelül mennyi egy adott kiadványnál az, amit el tudsz adni, eladásra kerül, és mennyi az, amit csere útján kerül ki tőled? Hát igazából, mivel ez a hobbim, ezért gyakorlatilag minden szabad időmet erre fordítom, a kiadóra, illetve a distróra. Tulajdonképpen szeretem csinálni, és tehát nem munkának érzem ezt az egészet. Úgyhogy mondhatom, hogy minden időmet erre fordítom. Kiadványok terjedése, ez egy érdekes dolog. Sokszor azt gondolom, hogy van egy adott zenekar, és azt gondolom, hogy na ebből valószínűleg sok el fog menni, és kevés megy el belőle. Egy másik zenekar kiadványából meg mondjuk azt gondolom, hogy hát ebből nem fog olyan sok elmenni, és valamiért abból meg sok megy el, nehéz kiszámítani. Általában olyan 20% körül van egy adott kiadványból, amit itthon el tudok passzolni, a többi az külföldi, elsősorban cserékre megy el. És ezek a cserék biztosítják a distrónak a kínálatát későbbiekben. Beszélgetésünk estére jelent meg legújabb kiadványod. Mit lehet erről tudni, milyen formátumok ezek, és van-e esetleg már egy következő, amit publikus is elárulhatod? Vannak-e tervek? A mai estén jelenik meg egy Witchcraft Age of Agony split anyag. Ennek a története ez is már 2 évvel ezelőtt a Total War-on kezdődött. Az Agony dobos Balázs és a Witchcraftosánk már jó barátok, és hát ott együtt iszogattak, illetve én is ott voltam, tehát így 3-an beszélgettünk, és kitalálták, hogy valami közös dolgot kéne csinálni, és földobtam, hogy srácok, miért nem csinálunk egy olyat, hogy egymástól dolgoztok föl nótákat. És hát ez mind a kettejüknek nagyon tetszett,
és mostanra sikerült ezt megvalósítani. Két számot készített el mind a két zenekar, a másik zenekartól feldolgozást. CD, kazetta és vinil formátumban is megjelenik. A vinil formátumból 33 példány készült, tehát egy elég korlátozott példányban. Sajnos alábecsültük az érdeklődést, és körülbelül fél nap alatt elkelt a 33 példány előjegyzésben, tehát még nem is látta senki, az anyagot nem hallotta, de CD és kazetta formátumban még beszerezhető. A terveim, hát ami publikus és ami közelgő, az a Tyrant God Galdrakónának a Horns in the Dark lemeze. Annak is a CD változata, ami korábban megjelent már CD-n, illetve bakeliten is, és az én kiadásomban kazettán is nemrég 2 bónusznótával, és ez a 2 bónusznótás változat most újra CD-n is meg fog jelenni, ugyanis az első sorozat a CD-ből már elfogyott, és ezért úgy gondoltuk, és van még érdeklődés az anyagra, külföldről is, itthonról is, úgy gondoltuk, hogy ez el fog fogyni, 500 példány készül belőle, és ezt szintén a portugál barátommal, aki a Caverna Abysmal Recordsot készíti, tehát ez egy közös kiadvány lesz, a Neverheard és a Caverna Abysmal közös kiadványa. Köszönöm szépen, órákig tudnék veled beszélni, de ugye rövidesen menned kell dolgodra. Egy utolsó kérdés, hogy látod magad és a kiadót mondjuk körülbelül 10 év múlva? Azon belül is, hogy szerinted lesznek-e még underground kiadványok, kisebb kiadók, tekintettel arra, hogy ugye mindent elural az internet és a digitális formátumok, a letöltések? Hát igen, ez egy érdekes kérdés, de én azt gondolom, hogy pont az underground az, amelyik életben tartotta a fizikai formátumokat a mai napig. Például a bakelit, ugye volt egy időszak a 90-es években, amikor a bakeliten szinte semmi nem jelent meg, kivéve az underground kiadványokat, és igazából így sikerült például a bakelitnek túlélni a dolgot, de ugyanez mondható a kazettára is, ami sokáig szintén csak az underground zenekarokat, kiadókat jellemezte. Mostanában újra rákaptak a nagy kiadók, és már szupersztároknak is jelennek meg újra kazettái. Tehát én azt gondolom, hogy ez még sokáig fog működni. Az, hogy a Neverheard distro kiadó, illetve terjesztőként meddig fog működni, nem tudom, ez még a jövő zenéje, meglátjuk. Én teszem a dolgom, ameddig van rá érdeklődés, amíg elfogynak a kiadványok, addig csinálni fogom. Nagyon szépen köszönöm. Szavasz! Én köszönöm. Szavaztok! A Headcrusher immáron 7. epizódját láttátok. Köszönjük a figyelmet és a támogatást, 8. epizódunk júniusban következik, addig is elérhettek minket Facebook oldalunkon. Találkozunk a koncerteken.